Na, akkor megtörtént a nullázás, ezen meg elindítjuk a felvételt. Okés. Üdvözlök mindenkit! 2023. december 31-e van. Az év utolsó tekerése számomra. Viszonylag régóta nem jelentkeztem már túrafilmmel, és ennek megvan a maga oka, több is, de a lényeg az, hogy sajnos egészségileg nem voltunk toppon, se én, se Viktor barátom, mert ugyanis jelentkeztem volna az idén túrafilmmel, de sajnos elmaradt. Sajnos elmaradt, mert Viktornak sajnos egészségügyi problémája akadt, aztán utána nekem is. Mondjuk az már túra után volt, úgyhogy lehet, hogy ez éppen túra közben jött volna ki, fele se tudja. Ezt már nem tudjuk meg úgyse. Viszont lett volna egy nagyon jó túra tervünk, amit meg szerettünk volna valósítani. Na most, mondjuk a túra terv az még megvan, úgyhogy toljuk át jövőre. De hát az ő részleteiben elmondom, hogy mi lett volna. Egy 2 hetes Balkán túrát terveztem Viktor és én jó magam részére. Bő 1000 kilométer lett volna a kerékpártúra, nem gyengbusz lett volna, de sajnos nem valósult meg. Ugye Viktornak is voltak egészségügyi problémái, még a doktor a kerékpár nyerekből is letiltotta, olyan szintű problémája volt, úgyhogy azután meg én sérültem le. Gyakorlatilag október 1-e óta én most ülök szinte kerékpár nyerekben először, hosszabb távon legalábbis. Én pedig úgy gondoltam, hogy október 1-én kimegyek Velencei hegységbe csapatni egyet fönt a hegyen, és ereszkedéskor 2-szer zakóztam. Mind a 2-szer a bal térdemre estem rá. Na most abból az egyik puha volt, az még nem is okozott volna problémát, meg konkrétan a térdemnek szinte semmi baja, viszont a mellette lévő szalagok, azok nyúltak, nem is kicsit. És sajnos nehezen regenerálódik. Marha érdekes dolog, ez még ilyen problémám sose volt. Ennek az a megoldása, hogy pihenni. Pihenni és pihenni, meg pihenni, meg még aztán pihenni. Hát ezt azért elég nehéz kivitelezni, én úgy gondolom. Szóval, amennyire csak lehetett, visszafogtam a gyeplőt. Hát most már azért kilométer hiányom van, úgyhogy engem nem érdekel, jövök. Egy nagyon minimálisat érzem a szalagokon, de ilyen bemelegítő krém használata mellett egész könnyen regenerálódik, aztán óvatosan terhelem, tehát nincs az, hogy azonnal 150 km, hanem 36. Szinte emelkedőmentesen, bár most egy gyenge emelkedőn mászok fel, de szerencsére semmi
komolyabbat nem érzek. Akkor megérkeztünk a Dunához. Iszonyatosan fent van. Úristen. Hát ez ilyen 5-6 méter magasságban a szokotthoz képest. Nagyon durva. Hát igen, áradás van. Azt a szinte peremig. Itt jól lehet látni előttem a fát. Az nagyon durva. Lehet nem is sikerül átmenni a zsilipen, majd mindjárt meglátjuk. Az nagyon durva. Hát itt körülbelül 5 méterrel szokott lejjebb lenni a víz. Atyaisten, van ám sodrása. Na jó van, menjünk arrébb. Bejöttem saraddagonyázni. Gravelem van, vagy mi? Akkor meg is érkeztem a kitűzött céltáv feléhez. 18 km jelenleg. Na és ha már december 31. Év utolsó napja, év utolsó túrája, akkor engedje meg nekem mindenki, hogy ezt a pezsgőt felbontsam, és igyak mindenki egészségére, legfőképp a sajátunkra. Úgyhogy akkor én most az óévet ezennel lezártnak minősítem. Mindenkitől köszönöm a türelmet, eredményekben gazdag és egészségben gazdag új évet kívánok mindenkinek. Jövőre találkozunk egy remélhetőleg tartalmas túrafilmben. Köszönöm a figyelmet, viszlát, sziasztok, Tudzuboly voltam. Egészségünk!